megyek a kormányzó évnyitójára. Csípd ki magad, öreg fiú, a nagyvárosban vagy. Te beszélsz, cowboy, ebben a mocskorában. Mr. Luke megérkezett. Vezesse be, vezesse be. Isten hozta, Mr. Luke. Kérem, foglaljon helyet. Szeretném bemutatni a barátomat, Sam Twistfellert. Nagyon örvendek, Luke. Maga egy élő legenda. Bizonyára elbűvölünk. Sam a legnagyobb marhatenyésztő Texasban. Ez remek. Csak nem állatokat akar áthajtani. De igen, jól eltalált a barátom. Gondolom hívhatjuk őket állatoknak. A Dalton fivérekről beszél. Daltonékról? Igen, ahogy tudja, Daltonék jelenleg büntetésüket töltik, ami 4568 év kényszermunka. És ez minden egyes szökéssel nő. Van fogalma, mibe kerül ez az államnak? Túl drága. Megoldást kell találnunk. Szemnek érdekes terve van arra, hogy a fiúkat visszaillesszük a társadalomba. Igen. Micsoda? Na-na! Napi 15 óra egy tehén mögött bárkit kikurál a bankrablási vágyból, azt elhiheti. Maga felügyeli a műveletet és tartja szemmel a kóborebeket, ami biztos meg se kottyan, már olyan régóta csinálja. Ez őrültség. Nem veszek részt egy ilyen veszélyes és kudarcra ítélt vállalkozásban. Hát ez nagy kár. Akkor megcsináljuk maga nélkül. Aztán megint engem hívnak, hogy kapjam el őket, miután meglépnek. Hát persze. Miért ne? Oké, essünk túl rajta. Amúgy Daltonékat egy farmon látni egész vicces lesz. Igaz, Sam? Na-na, az már egyszer tuti. Hát nem nagyszerű, Joe. A börtönigazgatók ingyenes vidéki vakációra küldenek. Avril, fogd már be! Érzed a szagát? Mármint a te életényét. Nem a pénzét! Nocsak, Lucky Luke! Érezze magát otthon! Ti meg piszkos préri kutyák, csak vigyázzatok! Az embereim előbb lőnek, aztán kérdeznek! Hank! Adj ezeknek a nyavajásoknak munkaruhát! Már is, főnök! Na jó, gyertek! Kegyetlen dolog bezárni a mustangokat, mikor szabadon kéne vágtázniuk! Hi-hi! Gyerünk munkára! Érzed a szakát! Na ez biztos fájt! Ez csak az első nap, Luke. Meg kell törnünk őket. A Dalton olyan, mint a Mustang, csak sokkal rondább. Bátorság volt, barátaim, a kerítés túloldalán vár a szabadság. Be akarlak mutatni annak, aki nekem a legkedvesebb a világon. Az ott a fia? Nem! A lányom, Cynthia! Maga a fickó, aki gyorsabb az árnyékánál? Azt azért megnézném. Hát akkor ismerkedjetek csak össze szépen! Nincs idő, papa! Három ökör várja billogot! Na, hogy tetszik, Luke? Tudja, hogy van. Meg kell őriznem a magányos farkas hírnevemet. Már jó lenne találni neki egy férjet. 34 éves és nem lesz fiatalabb. Nincsenek errefelé nőtlen favágó? Csak nyugi, Luke! Mi szemmel tartjuk őket! Jó! Meg kell tudnunk, hol rejtegeti a szajrét! Amikor azzal megvagyunk, elintézem Lucky Luke-ot, és örökre megpattanunk innen! Senki nem megy sehova! Mindenki itt marad! Le a kalappal! Itt van a társaságban! Megágyaztam, megyünk aludni. Jó estét, hölgyem! Jó. Jó estét, Cynthia vagyok. Hölgyem, a nevem Avril.
Igen, nos hát csak akkor jó éjszakát. Jó hét, hölgyem! Hé, hey, Évről! Úgy látszik, te lettél a kis kedvenc! Hát a mamánál is az voltam. Jó estét, Miss Cynthia! Ah, egyél velünk egy falatot, kicsi szívem! Nem vagyok éhes! Na, fel kell, igaz fickok, munkára nem ürülni gyűjtetek ide! Igyátok meg a tegnapi kávét, aztán kifelé marhát villogozni, üres hassal jobban megy a munka! Én meg se hittem a kávémat! Reggelt, papa! Nem is kell kávé, aranybogár! Hello, Sam! Úgy látszik, teljesül a kívánsága. Attól tartok, Cynthia szemet vetett Évrőlre. De... Nem épp erről álmodik egy lányapja, de legalább a legjobbat választotta a négy közül. Ízlik a reggeli Évről? No, igen, hölgyem. Szólítson csak Cynthiának. Ti meg mit csináltok? Itt nem leskelődünk a főnök házára! Vissza a billokhoz, lusta banda! Gyere ide, kicsi borjú! Még húzzuk a rapikát, az a fajankó meg szórakozik a barátnőjével! Napnyugta után majd jól megleckéztessük! Jaj, de hogy is, te tökkel ütött a fajankó, most az egyszer a hasznunkra lesz! Mármint hogyan, Jack? A nő biztosan tudja, hol van a papa stexe, és Évről az, aki kifogja szedni belőle! Megtogjátok, mozgásméhűtők! Aztán szépen tisztálásom a billog helyét! Nagy bébi! Hát nem jó moka, Év, Maci! Hölgyem, vissza kéne mennem a fivéreimhez. Dolgoznom kell. Most már nem, Év, Maci! Az összes munka alól fel vagy mentve, játszadozhat egész nap. De hölgyem, azt nem lehet. Alig ismerjük egymást. Hát, előttünk az egész nap, hogy tegyünk róla, nem? De én nem akarom, inkább a fivéreimmel lenni. Ó, igen? Hallani sem akarok a fivéreidről, most szórakozni fogunk és mosolyogni fogsz, mert a drága cukorfalattal vagy! Igen, zsöldjem! És szólj Cynthiának! Mi a baj? Panaszt akartok tenni? Vagy talán bíftekre számítottatok? Amit kaptok, az pont jó az ilyen rühes sakálloknak! Nem látták Évrőt? Már egy órája keresem! Majd én előkerítem magának, kedveském! Elnézést! Évről! Évről! Ssss! Leves van! És olyan jó az illata! És nagyon kedves leszel a hölgyel, Billy! Jó van, Joe! És azt teszed, amit mondom! Jó, jaj! Meg is kell csókolnod, ha azt akarja! Nem akarom megcsókolni, nem akarom! Igenis, Joe! Hé, Maci! Nézd csak, csupa izzadság vagy, majd én megfürdetlek! De tavaly már fürödtem! Most már a tenyeréből eszik! Hé, te kis vakacs, nem piknikezni, Gyutti! Hittem ez maga vakacsnak! Engem! Nyugi, Joe, lélegezzem mélyeket! Lucky Luke, én most rám! Joe elég békés fickó ahhoz képest, hogy mindig is kaszálni akart. Jó kis fémsúroló kefe, a bikák imádják! Segítség! Jaj, hey, hopp! Te vagy az, Joe! Ne! Ideje akcióba lépni, gyerünk, mozgás!
Most inkább az alvás ideje van itt, Joe, öreg fiú. Ne beszélj a munkára, Joe. Ti gyáva férgek, még haszontalanabbak vagytok, mint évről. Használd a vödröt, azért kaptátok. De nem tudom, már tele van. Viszlát holnap, Év Maci! Álmodj szépeket, kedves! Hát nem csodás ember! Jó, nem bírom tovább, Joe! Lecsúrol, panik őrült, megfésül! Kretén! Ne érj hozzám! Megméri a lázamat! Tőle, Joe! Tudom, hogy mit akarsz tőlem! Én veletek akarok lenni, Joe! Na most jól figyelj rám, te szerencsétlen! Kinyilatkoztatott szerelmet Cynthiának! Mint a függetlenségi kinyilatkozat? Nem te tökkel ütött! Azt mondod neki, hogy szeretted, aztán mikor teljesen meghatódott, megkérdett, hol tartja az apja a stexet? Há? Hogy is volt ez? Engem hívtál, Év Maci, édesem? Gyerünk, mondd már! De nem tudom, hogy kell, Joe! Te tök fej, csak mondd utánam! Zavartnak látszol, Év Maci! Bájod és jó szívűséged, drága Cynthia, lángra gyújtja a szívem és a lelkem! Bajod és lószerűséged, drága Cynthia, lángra gyújtja a szűröm és flekkel! Te vadbarom, figyelj már rám! Te vadbarom, figyelj már rám! Két szép szemed kéklik, mint az ég, Cynthia! Bájod végtelen, mint a hatalmas préri! És mikor rád nézek, drágám, szívem repes az örömtől! Hol tartja a papád a stexet? Ne olyan gyorsan, Joe! Kihez beszélsz, Évről? A virághoz beszél! A virághoz beszél! Igazi poéta! A virágok barátja! Jól csináltam, mi? Joe, azért szöktél meg, hogy egy dáma miatt verekedj? Lucky Luke! Gyerünk, Joe, pihenj egy kicsit. Holnap nehéz napod lesz. És Évről, te maradj a szobádban, figyellek! Hallottad, Évről? Tedd, amit mondtak! Ez már mánia. De hát épp tegnap este vallott nekem szerelmet! Ez biztos Évről műve, rával. Minden férfinak van határa! Utálom, amikor valaki folyton csókolgat! Utána megyek, ne hagyják megszökni a többit, míg oda vagyok. Tényleg feltétlenül muszáj visszahozni? A maga ötlete volt, Sam. A rehabilitációért áldozni is kell valami. Gyerünk, Jolly! De hová tűnhetett? Ahol ingyen étel és mosoda van. És ahol nincsenek lányok. Nincs aki! Én vagyok! Évről, Dalton! Hazajöttem! Menj az ördög köz, Évről! Mi jól megvagyunk a Daltonok nélkül! Feküdj csak szépen a pricseden, álmodtál! Gyerünk, Évről, vissza a farmba! Jaj, ne! Évről, légy jó fiú, vár a mennyasszonyod! Jaj, öregem, nincs igazság! Még soha életemben nem láttam, hogy valaki alagutatás azért, hogy visszajusson a börtönbe! Próbáljon meg erősebb szálakat kialakítani az ügyfelekkel, mint Évről, akkor tán tovább itt maradnak. Év Maci! Úgy rám éztettél, azt hittem, sosem akarsz engem látni többé! Sosem akarnak látni többé! A hangottól futkár az hátamon a hideg, a fivéreimet akarom! Itt ne hív Év Macinak! Hey!
igen, végre, örökre vége, hát nem szép az élet. Mikor fogunk megszökni erről a helyről, Joe? Ha megtaláljuk a Stexet, évről ki fogsz békülni Cynthiával? Nem! Joe, sosem veszed rá évről arra, hogy valami hasznosat csináljon. Felejtsük el a Stexet és húzzunk el innen! Ki fog békülni vele és meg is mutatom hogyan. Kezd nyavajogni! Mi? Mikor kapunk már enni? Ezt nem értem, Joe, hát nem szép az élet! Jaj, ez már túl sok, olyanok vagytok, mint az ikrek. Jó, öreg Joe, jobban csinálja, mint én. Elképesztő az alakításod, Joe. Ki kell lennem? Nem versz át kétszer zsinórba. De nem én voltam, évről vagyok, mi Cynthia hivatott. Ebben az esetben... Fogd be, évről! Lótolvajok jönnek, legalább szegény párák kiszabadulnak. Vigyázz, geremje! Imran! Rátti! Megtámadott! Mire vártok, lókötök? A lovak itt vannak! Ha? William, hozd a lovakat és figyelj Imranre, hogy le ne buktasson bennünket! Cynthia! Cynthia! Te vagy az évről? Igen, na, hogy én vagyok. Kérlek, bocsáss meg nekem, és szeretlek. Ölej szorosan. Vigyél magaddal, év, Maci. Messze a fivéreitől. Főleg attól a kis nyavajástól. Szükségünk lesz egy kis zseppénzre, hogy fedezzük az utazási költségeket. Évrel, ez a csíny minden eddigi húzásodat felülmúlja. Fel a kezekkel, mind a négyjel. Kössük össze életünket előkelően, mint a régi urak, hajadonok. Kössük meg a villányt! Még ragaszkodóbb, mint ez a szétült nő személy, de sokkal kedvesebb. Tudod, kinyitjuk a karámat és eltereljük a figyelmüket. Megmondom Joe-nak, hogy az engedélye nélkül volt ötleted. Csak még egy utolsó kis balhém mielőtt elmegyünk. Olyan sokáig vártam erre. Jól van, öreg fiú? Ja, ez a maga lánya durván játszik. Bocsásson meg neki, Luke! A szerelem még a legjobbakat is őrültségekbe kergeti. És el is vakítja. Haraszba Joe-val és Évröllel, bár nem vesznek meg egymásért. Hol vannak? Hát, egészen megszöktek. Cynthia utánuk ment. Egyedül? Ez őrültség. Hát tudja, a segédeimnek össze kellett terelni a marhákat. Megpróbáltam lebeszélni róla, de tudja, milyen makacs tud lenni. Ne aggódjon, Sam! Visszahozom őket, és megmentem Cynthiát. A maga helyében inkább a fickok miatt aggódnék. Cynthia úgy ismeri a környéket, mint a tenyerét, és most nincs a legjobb kedvében. Évről! Te nyavajás kis csótány! Megtudod, mi jár azért, ha eldobod egy remek lány szerelmét? De gazdagok vagyunk! Igen, és ha nincs az az okos ötleted, már kiiktattam volna a Lucky Luke-ot! Mondtam, hogy nem szabad, hogy ötlete legyen, Joe! Nem fognak meglépni! Évről! Kitépe azt a kis szívedet! A csókolós felelős hölgyemén! Ah!
kedvem, Cynthia, most nem vagy olyan állapotban. Látod, hova jutottunk az elbűvölő stílusod miatt? Sajnálom, hogy így bánok önnel, de a szerelem dühöngő őrülté változtatta. Ne haragudjon a lányom miatt, Sam. Most jól fog jönni neki egy hosszú pihenés. Semmi gond, Luke. Rendbe jön hamar. Ó, az első szerelem mindig a legrosszabb, de egy kis munkával túlteszi magát rajta. És ha már munkáról beszélünk, biztos, hogy nem akarja újra felvenni a Daltonot. Magának végig igaza volt, Luke. Most már tudom, hogy csak a lesittelt Dalton a jó Dalton. Ezzel egyetértek. Adios, Sam.